A román elit hogy látja Magyarország gazdaságát és a nemzetközi befolyását? Miről beszél a magyar média és mi a valóság Romániából nézve a világot? Egyszerű matematika és tények, amelyek megcáfolják a magyar baloldali média meseországát? Miért menekül el a nagy multi Romániából? Lassan mindenki előtt leborul a lepel a nyugati multik stratégiájáról, amellyel kirabolják a kelet- és közép-európai gyarmataikat. A gyarmatok alatt az egész Kelet- és Közép-Európát értem, ahol szinte mindent lefednek a nyugati befolyással és a hazai nemzet érdekeket eláruló vezetők cinkosságával. De mielőtt folytatnám, arra kérek mindenkit, hogy iratkozzon fel, ha érdekesnek tartja az általam készített tartalmakat, és a csengőre kattintva állítsátok be az értesítéseket. A köszönet gomb segítségével meghívhatok egy kávéra, és ezzel segítitek a csatorna fennmaradását, fejlődését is. A like és a hype segítségével a csatornát előbbre sorolja a YouTube, így több magyarhoz jutnak el ezek a reakcióvideók, hírekről és más érdekes eseményekről. Köszönöm szépen! Știți cât e curentul în perioada noiembrie-martie în Ungaria? Deci în perioada friguroasă, când consum curent, și în perioada întunecoasă, când ții lumile aprins. 25 de bani. Mai puțin decât are România. Noi avem un leu, cred că 1,60 leu cel mai ieftin, da? Kicsit meghazudtolja ez az egyszerű matek a baloldali liberális sajtó állításait, nem? És itten a magyar sajtóra gondolok természetesen, amelyik független és objektív, attól függően kinek a narratíváját kell kiszolgálni, és kifizeti ezt. Nu mai vorbim de gaz. Că am făcut o investigație, am sunat în Ungaria la mai mulți. Spă cât îi plătesc gazul 60-90 de lei la o căsuță. Nu la un apartament, la o căsuță. Despre ce vorbim? Și cu toate astea, Victor Orban s-a urcat în avion cu tupeu. Donald Trump n-a putut să pentru că n-a fost o vizită antamat. Pur și simplu Victor Orban a anunțat că vine în Ungaria, în Statele Unite, la Washington, să facă o sărbătoare a zilelor maghiarilor de pretutindeni. Nu frăceavă. Most én nem tudom, hogy ha ez tényleg így van, az árakat tekintve, de ha igen, akkor ez nagyon durva különbség. Érdekes megközelítése a valóságnak román szemszögből nézve, és el kell gondolkodni kicsit, mi is történt az Orbán látogatással kapcsolatban. Donald Trump nu-și permitea riscul că se făcea de râs. Nu mai avea nimeni încredere în Donald Trump după aia. Cât timp s-au afișat că ei sunt prieteni. E ca un prieten, știi cum e? Dacă noi suntem prieteni, eu dacă vin la tine la ușă și bat la ușă, nu poți să spui, bă, ia stai tu în fața blocului și vorbim de la balcon. Ami Orbán Viktort illeti, az egyik, de inkább a legmeghatározóbb politikus a világnak napjainkban. És lehet vagy nem szeretni. De a valóság az az, hogy egy óriási stratégiai sikersorozat, amit tesz a nemzetközi politikai szinten. Egész egyszerűen én is úgy értelmezem, hogy nagyon nagy segítséget nyújtott barátjának, Trumpnak a kampány során, mert egy olyan példa Magyarország, amely példa meghatározta Trump sikerét. Kölcsönkenyér visszajár, értelmezésben, ahogyan ez a román illető megfogalmazta, a barátok kell segítsék és támogassák egymást, hogy a külvilág előtt ne váljon hiteltelenné a világvezetője, Trump az Egyesült Államok élén. Da? Logic. Băi, ce forță! Păi ai noștri nu sunt în stare să pună mâna pe un telefon. Că n-are cine. Tu dacă numești un vicepremier care a înjurat, acum îl numești, a înjurat la greu la Donald Trump, l-a făcut și Golan și Derbedeu și tot ce vreți, ăsta e USR-ul, ăsta e politica de tip USR. De a ne izola de toți și de a ne aduce într-o prăpastie în care acum nu mai știu ăștia cum să iasă. Victor Orban a zis, dar vă spun din culise, domnul Trump, eu nu pot pleca acasă. Fără un răspuns cert pentru... Nu, dăm ceva, uite ce vreau eu. Și Donald Trump i-a dat tot ce a vrut. Sajnos a románok számára a politikusaik a béka segge alá kerültek, és szerencsénkre úgy tűnik tanultunk tőlük, és a múlttal ellentétben jelenleg a magyar külpolitika nagyon erős, stabil lábakon áll. És igen, abban egyetértek, hogy a balliberális zöld marxista pártok gazdaságilag kivéreztetik Romániát, de ennek van egy oka, hogy mi miért történik. Donald Trump kellett adjon valamit, mert a barátja kérte meg, és itten azt is meg kell érteni, hogy amit Orbán Viktor és csapata végrehajtott, ahhoz hasonló nem történt soha eddig.
És igen, azon a véleményen vagyok, hogy ez annak az eredménye, hogy tudatosan éveken át építette fel Magyarország a külpolitikáját, és a legmegbízhatóbb partnerképét is kialakította. Atenție, n-a contat UE, n-a contat Rusia, n-a contat nimic. Și acum, hai să punem întrebarea așa, din punct de vedere geopolitic, cum este situată România și cum ar putea negocia România pentru poporul său? Și pentru noi, niciodată nu se poate face nimic. Niciodată nu se poate face nimic. Ieșim cum e mai prost din orice situație. Most Románia azért szomorú, mert nincs sehol semmi eredmény. Miért is van ez? Azért, mert az országot nem politikusok, hanem a nyugat vezeti. És pénzügyi hatalmak, akiknek eladták a lelküket, mert azt tudni kell a történelemből. Itten mindig minden eladó, mint a hűség és a becsület is. Nincs mint csodálkozni, ha a románok szemszögéből nézzük a geopolitikai valóságot, mert ha mindent egy lapra tettek fel, a kölcsönökből való növekedést és az eladósodást választották, akkor ennek a hatásai egyszer, mint a görögöknél is, volt visszacsapnak. És most pont ez történik. Visszaérkezett a bumeráng és szájba verte a román gazdaságot. Ami az amerikai utazás eredményeit illeti, az a véleményem, hogy ha nem megy a magyar delegáció oda ebben a formában, akkor nem értünk volna el semmit. A magyar érdek az alacsony energiaárak, mert ezzel az ország versenyelőnyhöz jut a nyugattal szemben, és épp ideje volt, hogy nekünk is legyen esélyünk egyszer előre lépni, mikor mások visszaesnek. Szerintem erős hadigazdaságot kell építeni, és megsugom mindenkinek, hogy a hadkötelesség csak szüneteltetve van. A nyugat már vezeti vissza, ilyen vagy olyan formában, és akkor felteszem a kérdést. A sok nemzetére nem annyira büszke emberek hova fognak menni, ha mindenhol kötelező lesz a hadseregben való szolgálat? Mert arra is fel kell hozni a figyelmet, hogy ezeknek, akik azt mondják, ha borul a bili, mennek máshova, hogy már nem akarják őket. Sehol. Mert az ukránokat sem akarják. Ez mind szép és jó, de miért megy el a Carrefour Romániából? Carrefour pleacă din România dintr-un motiv simplu și au făcut suma deja. Realitatea este că firma din Franța nu se simte bine și ei trebuie să vândă aseturile cele mai profitabile. Așa au făcut deja în Italia, unde și-au vândut cele 1200 de magazine în iulie 2025. La fel vor să facă și în Polonia sau Argentina. Érdekes stratégia ezen országok elhagyása egy ekkora multinacionális cég részéről, de lássuk, mi is ennek az oka. Carrefour se gândește și că profiturile lor nu vor mai fi la fel de mari. Și aici au dreptate. Toate măsurile luate de bolojani îi aduc pe români la sapă de lemn și au ca efect direct reducerea consumului. Ami azt illeti, ha kevesebbet és céltudatosabban vásárol az ember, akkor nem csak spórolni lehet, de a megtakarított pénzt hasznosabb dolgokra lehet költeni, mint egy kis vakáció Erdélyben, a magyar lakta vidékeken. De altfel, asta se vede și din încasările din TVA mult sub așteptări, situația alimentată taman de inflația galopantă. La momentul plecării Carrefour ar trebui să ne gândim puțin cum fac investitorii ăștia străini în România. Ei, de fapt, acum reușesc să-și scoată profitul. Most jön szerintem az a rész, ami fel fog minket világosítani arról, hogy milyen stratégia szerint gondolkodik a nyugati pénzbirodalom. Să vă explic. An după an, Carrefour a construit sau cumpărat noi locații în România folosind profitul obținut. Sunt 458 de locații în acest moment. Având în vedere că profitul a fost practic reinvestit, ei nu au plătit impozit. Acum vor vinde locațiile și nu vor plăti impozit pe tranzacții. Deci în acest fel tot profitul net care a mers în dezvoltarea imperiului imobiliar rămâne la francezi. És igen, ez történik Magyarországon is. Így lehet mindent haszonként kivinni az országból. Úgyhogy maximalizálták a profitot, és emellett azért, mert ide érkeztek, sok-sok előnyt kaptak adózási szempontból, és a profit nagy részét csak most viszik el. Úgy, hogy mi csak nézzük a nagy átverést. Nem csak, hogy olcsóbb munkaerőt használtak, amely a profitot csak növelte, de most ez a sok ember munkanélkül is marad. Vorbim în mod cert de peste 1 miliard de euro din care statul român nu va încasa nimic. Cei care își rup hainele de pe ei de grija Carrefour nu înțeleg că și în acest ultim ceas tot noi, românii, suntem făcuți la buzunare. És ahogy mondtam, ez a kelet és a nyugat-európai emberek kirablásának egy módja. Leépítették a gazdaságainkat, iparunkat, mert nem felelt meg az épp akkor kitalált európai szabványoknak, és akkor elfoglalták ők a hazai versenytársak helyét, és emellett adózási engedményeket és állami támogatásokat is kapnak. Na ez az, ami nem mindegy. Hogy ahelyett, hogy magyar kézben legyen minden nyugati vállalkozás minimum 51%-osan a magyar piacon,
és így nekünk is lenne hasznunk és beleszólásunk a piaci versenybe, ehelyett ők olyan előnyökhöz jutnak, amelyekkel a magyar vállalkozások nem tudnak szembeszállni. Újra kell gondolni a magyar gazdaságot, mert nem az a jövő, hogy összeszerelő ország legyünk, hanem az innováció és a magyar kézben maradó cégek fejlesztése. Miért nem a magyar cégeket segíti csak Magyarország? A technológiai fejlesztések elengedhetetlenek, és saját ipart kell újraépíteni, és függetlenné kell válni a nyugati import nagy részétől, így az áruforgalommal járó szennyezés is kisebb lesz. Az ötletek tárháza nagyon nagy, de most csak egy kis részletet akartam mutatni a román valóságból. Köszönöm szépen a megtekintést, és a komment szekcióban várom az észrevételeket. Ha tetszett a tartalom, akkor iratkozz fel, és a köszönet gomb segítségével tudsz támogatni, és a like gombra kattintva, meg a hype-olás funkcióval is. A viszontlátásra, sziasztok!